Szaladj a helyedre! Jaj! Alig tudom folytatni a műsor. De folytatjuk a műsorokat! Jaj, Laci! Mi van, Sanyi? Feküdt a ládamra! Húzd már ki a lábát! Jó, már esett! Húzd meg! Ja, mit csináltam? Istenem! Édes drága barátom, do you speak magyar egyáltalán? Gyere, lábad! Nem azt mondom, hogy tétlek. De az ember nem is onnan még azt is tönkretenni. Most kezdjük ez a lényegre tesztinkás fűlából, mi? A tessék! Sanyi! Most hogy tovább? Megvan? Mi van? Szárnyakkal! Tessék, jó van. Remélem nem megy messzire, akkor jó ember azt mondja meg, hogy mit tesz a szárnyasról görögül? Aha, bocsi, nézzenek oda, latinó verzegén! Hölgyeim és uraim! A Langarinda Dragamonciások Pegazus című szárnyas betétszámon következik. Alé! Jó ember, láthatja? Ez is mind maga véget van. Most át kell, hogy címezzük az egész mutatványt. Alba, az felgődik a fedélzeten, vagy valami ilyesmi. Ide hallgasson! Üljön közelebb! Kiköszörülheti a csorbát, amit vétett. Várjál már! Ne kapkodjon, mert megint lever valamit. Igen, megint azért oda nyúljon a hónunk alá. Állj neki, mondom, hogy ne kapjon.
Hölgyeim és uraim, a másik oldalra pedig engedjék meg, hogy szólítsak a magyar huszárság egyik büszkeségét, Szilágyi Péter kománkat, jó cimboránkat, a Langalinta Garabonciások támogatóját és szponzorát. Majd ott kell lenni a szponzorát, szponzoráltatását. Gyere, nem, majd később, most lesz kezdjük. Igen, tapsot kérünk neki. Ne haragudjon, drága uram! Elnézést kérünk, de a ló lelegelt valamit. Én nem tudom, hogy hogy lehet visszaforrasztani a sörre vagy borra. Idén még van mit. Jó, most meg... Sándor! Elég innen, ne lábatlankodjunk. Menj az istálóra. Elnézést kérünk. Minden esetre addig, amíg együttesünk újra ki nem egészül, keresem azt a bátort, önként jelentkező, hihetetlenül erős fickót, jó napot kívánok! Na, 18 kg alatt. A fiatalóra gondoltam, aki ráadásul Szamárváton érkezett, gyere sarkal meg a csacsit. Gyere kis Tomás, gyere barátkozz össze. Simogasd meg szépen. Ja, először loborátkozik a csacsival. Ez egy összvérmutatvány. A fickó pedig, ajaj, visszavonuló, fúj. Aha. Jó, úgy látom, nagy tapsot kérünk a szamaragolónak is. Ő most még visszavonuló, fúj. Ám mi keressük azt a bátor önként jelentkezőt, aki egy kicsit álmos, de annál nagyobb kalapja van. Mit szól? Azt mondja, inkább leveszi a kalapját. Nehogy még egyszer fölismerjük. Tehát szükségünk lenne egy 18 kg önként jelentkező fiatalóra, aki van annyira bátor, hogy megdobálja a gólyalábasokat apróka vicsal. Na gyere, öcsém! Gyere csak, mert anyádat veszünk el, gyere! Gyere, no! Nem jön a pickó. Továbbra is várjuk az önként jelentkezőt, még akár ha combos kisasszony. Hoppá, gyere csak tovább, gyere gyorsan! Gyere már, benne lesz a tévébe, gyere gyorsan, drágám, gyere, simogass meg a paci! Simogass csak meg, mert ilyet még úgyse simogattál. Nagyapádnak sincs ilyen. Jaj, de bátor, tapsolják meg a fickót! Ne menjen csillagon! Gyere közelebb! Aha, gyere drága! Gyere, pattanj fel a ló hátára, ha már ilyen jó összebarátkoztatok. Add a kezed, segítik, gyere, add a kezed. Azt mondja, inkább a nagyapa menjen, ő nem akar most. Na gyere majd, nagyapa földob rá, gyere! Menjünk vissza. Aha, ha ő nem, akkor gyere! Add a kezed. Másik is. Hoppá! Onnan is felmehetett. Tapsot írjuk a fickónak! Ha nem is könnyen, de megtaláltuk Pest Hidegkút legbátrabb fickóját. Hogyan mutathatlak be a közönségnek, öcsém? Hogy hívlak? Hoppány? Az nem volt. Hölgyeim és uraim! Koppány! A környék legbátrabb fickója, Koppány. Kapaszkodjál bele a kantárba, ez itt a kantár, apád megtaníthatott volna már. Igen, másik oldalon is van. Most pedig arra vigyázz, Koppány, hogy körbe-körbe sok százan néznek már bennünket. Nehogy a tömegbe vezest a paripát. Sétadalom következik. Koppány módra! Hajé! Hallod-e, Koppány? Annak ellenére, hogy most már igen furcsán néz itt a gyerekre. Hallhatod? Óriási tapsot adtál!
asszony, nem tetszett a mutatvány? Biztassa meg a koppány, ne nekünk tapsoljuk, csak a koppánynak legalább. Koppány! Most pedig az a mutatványunk következik, öcsém, amit a műsor előtt megbeszéltünk. Azt mondja, koppány, jó, de égegyek a világon, semmit nem beszéltünk meg a műsor előtt. Ennek ellenére koppány magánszámának a címe, leszállás a magaslóról. Valaki megye le, hol ennek a gyereknek az anyja vagy az apja? Megye már le! Jaj! Nagy tapsot kérünk még egyszer! Hát koppánykám, idefele még földigért találtak. Most pedig, hölgyeim és uraim, megpróbálom visszavenni a hangerőt, megkérem a hangtechnikusokat, hogy ők megadják rá, és szeretném megkérdezni önöket, hogy van-e még türelmük, hogy ide kötözzük önöket egy picit az előadáshoz, illetve van, nagyon röndösnek tetszik lenni. Hölgyeim és uraim, akkor engedjék meg, hogy bemutassam együttesünk legifjabb tagját. Baláskám, ez elég kicsi, igen, kiveszettem. Meg lesz! Hölgyeim és uraim, egy Sitszonnan öcsém, nagyon vigyáz! Hölgyeim és uraim, együttesünk legifjabb tagját láthatják, nem a magasságából fakad ifjúsága, hanem a késői születéséből, ez meg is látszik rajta egy kicsit. Minden esetre ezt a fickót megpróbáljuk a következő néhány pillanatban megtanítani kötélugrálásra. Esetleg a kisasszony vállalná ezt a feladatot? Ugráló kötelezni tudsz, drágám? Jaj, de jó! Gyere gyorsan, hadd mutatnak be a közönségnek! Hogy hívnak, drága? Borókának, tapsoljanak gyorsan! Boróka, drága! Nem tudom, hogy ekkora kötélen ugráltál-e már? Az biztos, hogy nem. Tudni illik, a kötélnek az egyik végig. Borókáé, Boróka, drága! Lássuk, mit tudsz tanítani a Balázsnak. Figyelem! Bravo! Hopp, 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 hopp! Ez az! Nagy tapsot kérünk Borókának! Boróka, drága! Nagyon-nagyon ügyes voltál! Hölgyeim és uraim, most pedig lássuk, hogy a Balázs mit tanul Borókától. Boróka, figyelj te is jól, add ide a kötelet. Add ide a kötelet. Balázs, add ide a kötelet.